Igor, it's not the end. I won't let it end like this. Go, die, fade, portal, help, die, Igor. Na nézzük akkor. És akkor lehet, hogy a izét is át kéne írni, hogy Mihályillal jobban legyünk. A DB letörlőset. Ez a dugaradaros, ez jó. Ez a elégetett doksis, ez is jó. Ezek még nem történtek meg. Ez a safe, biztonság. Szerintem ez így lesz jó, mert tudja, hogy valami ártatlan fog ide jönni, van egy olyan érzésem. Ez volt a letörlés. Hát igazából mindent tudunk, amit akarunk Tatjánáról. Tehát szerintem letörlöm. Ja, ne. Most vagy Mihály fog rám haragudni, vagy Olivier. Jó, egyelőre akkor nem. Ja. Egyelőre nem. Itt hagyhatom meghalni Mihályt. Hát, hülye lennék. Ez a doki. Na várjál! You met with Professor Semenov, your old mentor, in the Kopacki kindergarten. He tried to convince you that he's only a lesser scientist with the NAR, and that he came to Kopacki to find some old documents. You believed him. Mi van? Na jó, azt lehet, hogy megnézzük, hogy ez mit akar. Ez érdekes így. Jó, meg lett mentve. Annyira nem zavar. Hol van a... Itt ugrottam ki, jött Saskó. Oké. Ő az. You reached the supplies, but someone else got there first. You killed him and took the food for yourself. Na, ezt akarjuk megváltoztatni. Let's rearrange the timeline, Igor. Hey, don't hurt me. I'm unarmed. De ő konstant. I take it you're the traitor everyone's so anxious to find. What? Na várjál. Where did you get that? I know traitor. I was never even Biztos, with hogy the ő NAR. az. Mondjuk Mondjuk más nem öltünk meg, csak őt. Vagy lehet, hogy nem mondott rendes nevet. All right. I used to trade with some of the grunts sometimes. But those knuckleheads got confused Jó, de Tanya az a about how Gyanúk trading lehet, hogy works. az is... They tried to rip me off. Hogy becené. And what? One thing led to another, and you understand. I took a few little items to balance the account. Obviously, they didn't want the brass to find out about their little side hustle, so they cooked up this yarn about a traitor. Interesting. Yeah, but not nearly as interesting as you, my friend. You're new to the zone, right? You've been staying in Mikhail's warehouse. I wonder what you're up to. How did you know that? Hittem megölni. Ja, mi? I need to go now. They're probably worried about me. Who's they? Sorry, I can't tell you that. Please step aside. I'm going now. Sorry, but I don't like your story. Why don't you tell me who you really are? And let's take a little look-see in your bag while we're at it. Who I am is none of your bloody business, and I'm not showing you shit. We're both in a tough spot here. Maybe you're just a hustler, or maybe you're a spy. I can't just let you walk away. Yeah, looks like we're in a bind, all right. Ball's in your court, asshole. De tényleg mindig nem értem, hogy fegyvertelen. Miért pattog? De most jut eszembe, hogy itt viszont Olivier-t fogjuk felbosszantani, hogyha elengedjük. Úgy érzem, hogy a nagyobb képet nézve, hogy valószínűleg lesznek negatív hatások mindenkinél, és pozitívek is, csak jól kell majd tudni balanszolni őket, valószínűleg. Úgyhogy elengedjük. Just another stalker trying to make it in the zone, eh? You're free to go. Yeah, whatever. Olivier nem fogja ezt szeretni. Így van.
Ezt meg ugye így meg kell oldanunk. Várj, ez miért 2 emlék? You met Kostya. He was captured and held prisoner by the NAR. He asked you to release him, but you hesitated, wanting more time to think it through. You left him to rot in jail. Hogy mi van? Jó, hogy ez nem így történt. Mert hogy nem volt... Ja, hogy elkapták. You successfully brought the food back, but weren't sure whether you should tell Olga about Kostya or not. You asked her to join you, and Olga agreed. Van egy harmadik, ez befolyásoló dolog, amit még nem... You met Kostya. He was Igen. captured and held prisoner by Igen. the NAR. He asked you to release him, but you hesitated, wanting more time to think it through. You left him to rot in jail. Ja, hogy meghalt emiatt a... Tehát akkor mindenképpen meghal? You successfully brought the food back, but weren't sure whether you should tell Olga about Kostya or not. You asked her to join you, and Olga agreed. Értem. Szerintem ez a harmadik dolog lesz az, hogy életben marad. Csak szerintem azt még nem éltük át. Az is lehet, igen. Hogy valamit még meg kell változtatni, amit már átélhettünk. Ugye itt most elengedtük őt. Ennek hatására elfogták és börtönbe került. Mi van vele? Róla nem tudunk sok Mikhail mindent. asked you to save his wounded business partner, and you managed to do it. He is now alive. Valószínűleg nem ő az. Nem, mert azzal nőtt meg a nar jelenlét, amikor leromboltam a radart. Ezzel, hogy megnyitottam a cuccot, ők erről nem tudnak, hogy én bele vagyok piszkálódva. Sashko asked you to destroy the Moscow Eye or make it work for you. Your choice was to make use of the PDA upgrade. Igen, mert hogyha a másik lenne, akkor az lenne ott eredményként írva, hogy megnőtt a nar aktivitás. Meg mi értelme van elfelejteni? Jaj! Hová várjál? Hol van? De messze van. You met Kostya. He was captured and held prisoner by the NAR. He asked you to release him, but you hesitated, wanting more time to think it through. You left him to rot in jail. Szóval azzal, hogy találkoztunk vele, feltartottuk. Túl sokáig időzött velünk, ezért elkapták. Tehát nem átírnunk kell az eseményt, hanem elfelejteni. Amit az előbb írtunk át. Csak melyik az? Ezek hol volt?
Azt mondta, hogy vele szembe volt, mert hülyét kapok. Nem, itt van. Rögtön mellette. Hát hogy nem? You reached the supplies, but someone else got there first. You let him take the food and leave. Én ezt el akarom felejteni. Kitörlöm ezt az eseményt. Tehát, hogyha ezt az eseményt kitörlöm, nem fogom feltartani azt a csávot, most a nevére nem emlékszem, Olgának a valakiét. Akkor remélhetően nem fogják elkapni. Kostya. Az. Köszönöm. Don't worry about it now, Igor, but know that it can still happen in the future. Remember that, and be prepared. Na várja, így viszont, hogy elfelejtettem. These events have not happened yet, as the future is not predetermined. Come back later, Igor. Na várják, lehet, hogy Olgát se ismere. Ha. Érdekes. Szerintem másom nem lesz itt akkor. A DB-t nem fogom kitörölni. Ja, szerintem ennyi lesz egyelőre. A többi az jónak tűnik. Ja nem, a doki, hol a doki? A dokit akartam még kikérdezni. Így van, ismernem kéne, igen. Csak akkor nem tudom, miért törlődött ki az is, hogy nem történt meg. Valószínűleg az nem történt meg, hogy... Hát de... na várjál, mert visszamegyünk, aztán megnézzük. Itt kíváncsi vagyok, hogy mit csinál a doki. Hogyha megkérdezzük, mert ugye most... Igen. Itt van még 6 Chernobylitünk kéznél. Tehát arra elegendő, hogy ezt megváltoztassuk, és hogy rosszabb az eredmény, mint ami korábban volt, vissza tudjuk csinálni. És ugye annak ismeretében leszünk már, hogy milyen a másik útvonal. Úgyhogy ezt megváltoztatjuk, nem hiszünk neki most. Time to change the past, Igor. You. I'm surprised to see you here. You are. Én bizony. Na várj, itt is van jelentősége. Are you Professor Semenov? Georgy Semenov from the Vladimir Ilyich Lenin nuclear power plant? Lenin is long gone, but the power plant is still there. It is me, yes. I would appreciate it if you lowered your weapon. It's me, Igor Kimenyuk. I know it's been 30 years, but don't you recognize me? Igor and Tatiana. You brought us to Chernobyl and helped us get our flat in Pripyat. Of course. I remember now. Igor and Tatiana. You were like the son and daughter I never had. Tell me, how is she? What are you doing here, Professor? Are you really working for NAR? Do you know what they're doing in the zone? How they treat the summer shells? Please, Igor, slow down. My concern is science, as it always has been. The politics and administrative piffle, I leave to others. Then what are you doing here exactly? You don't need to worry about me. I haven't turned into Dr. Mengele. I study the local, fauna. They're very peculiar, very dangerous. You must have run into them at some point. There are reports dating back from before the Chernobyl catastrophe. It's very important that we gather every bit of available information. Let the man catch his breath. Otherwise he may become suspicious. He was probably forced to work for NAR. That's my guess. Ez nem fog Oliviernek tetszeni. Értem. Én kételkedek benne. Reports? In an abandoned kindergarten? It wasn't only a kindergarten, you know. Back then, we've always been watched, monitored by those who want to control us. I tried to shield you from this. So this place, it used to be KGB document storage. Hoppá! There's a lot of stuff left in the basement. Please answer me, Professor. Did you sign some sort of pact with NAR? A pact? How melodramatic, how ominous. I signed a confidentiality agreement.
And a contract of work, yes. But I'm not responsible for how they police their facilities. They have people for that. Can't you see what's going on here? This is much too important to leave to the half-wits in military uniforms and Armani suits. Chernobylite needs to be properly studied by real professionals. I haven't seen Tatiana in 30 years. I seem to have some blank spots in my memory. I can't remember what happened the night of the disaster. I need to find her. I need to find out what happened to us. Reactor number 4. That was a real disaster. Some of our colleagues paid the ultimate price for this misguided experiment. That's what happens when politicians are placed in charge of scientists. And Tatiana, such a sweet girl, and your friend Boris, you three were inseparable. I called you my 3 musketeers, remember? Look, my security detail will be back soon to collect me. I don't want them to hurt you or start asking questions. Ennyi. Nem érzem, hogy... Vagyis hát... Azt megtudtuk, hogy ez az óvoda KGB irattár volt, tehát lehet, hogy érdemes majd még elmennünk. You met with Professor Semenov, your old mentor, in the Kopachy kindergarten. He tried to convince you that he's only a lesser scientist with the NAR, and that he came to Kopachy to find some old documents. You had a hard time believing him. Ennyi. Hát jó. Oké. Akkor nézzük meg, mi történt Olgával így. Mert még tényleg az is lehet, hogy ugye ezáltal, hogy nem tartottam fel, életben van. És akkor csak szimplán úgy találkoztunk ott velük, hogy nem kellett elmennem a börtöncellához, hanem ott rögtön beszélgetésbe legyettünk, és jött velem Olga. És emiatt tűnt el az emlék, mert nem kellett oda mennem a cellához. Szerintem. De mindjárt kiderül. Oké, most nem keltünk hegedű szóra. És még kéne 2 Stalkerből sok. Jó, amit nem csináltam meg tegnap, hát a halál előtt, hogy nem építettem sem. Help! Oh, the devils are coming for me. I can see them skulking in the bushes. They sniff me out, the dirty rats. You have to help me, Mousy. I am the only one who can defeat the Rat King. The junkyard in Kopachy. You hold the fate of the world in your hands. Please, hurry. Vajon mennyire halucinál az öreg? Szóval nem építettem semmit. Nem tudom, hogy kell-e. A fejlesztések meg. Alvóhely nem kell. Nincs itt Olga. Négy ágyat tettem le. Vagy 4 ágy volt, amikor idejött Mihail. Ugye 3. Ja. Na várjál, ezt majd nézzük meg, mert lehet, hogy csak a matekom rossz. 3 se kell, ebből nem kell semmi. A labor nem kell. Bármikor lehet, hogy valami achievementet ad, hogy tegyek le mindenből, és hát annyi helyen van, mint az állat. Lehet, hogy csak úgy lerakom, hogy lehet legyen. Hát nem is tudom.
Nem igazán adott semmit, se baj. Fegyverkovács, elektromos eszterga. Nem. Páncélkovács. Abból már csak az anyagnegátor van hátra, tárolókat tudunk, ilyet is tudunk, kényelem meg ennyi. Jó. Hát, akkor ez is le van téve, tudunk csinálni mindenféle szutykokat, tele vagyunk mindennel, nem kell. Jó, szerintem nincs itt Olga. Bezony. Why? Jaj, tudom már. Hát ugye azért nem ismerjük ezáltal Olgát, hogy amiatt keresett meg rádión minket, hogy eltűnt Kostya, és hogy segítsünk megkeresni. Mivel nem álltuk útját, nem kapták el, így semmiféleképpen sem halt meg általunk vagy a nar által, így nem kellett rádióüzenetet adnia nekünk, vagy felénk leadni, hogy segítsünk neki. Mert az alap ok szűnt meg, ami miatt rádiózott. Hát valahogy meg fog történni, mert hogy én szerintem, hogyha csapattagként szeretném, akkor ismét meg kell halnia. Így vagy úgy, általunk vagy a nar által. És csak szimplán át kell élnünk az eseményeket, ugye az olgásat, hogy ismét itt legyen. Szerintem. Én arra gondolok, hogyha most a Tarakanos küldi után, ahol most megyünk, másnap reggel nem fog nekünk szólni Olga bármiért, és nem lesz itt a társaink között, de a képesség az megmaradt, az tök jó. Nem tudom, hogy honnan, ha Olgát nem ismertem. Ez mondjuk fura. Hogyha Olgát elfelejtettem, akkor hogy maradt meg az inventorim? Nem zavar, de fura. Jó. Ja, igen. A telekinézis ereje. Jó, akkor most elmegyünk Tarakanhoz, aztán visszajövünk. Másnap reggel megvárjuk, hogy szól-e nekünk Olga. Ha nem, akkor jól visszaemlékezünk párszor. Pár Chernobylite segítségével. Van 3. Ahhoz, hogy azt meg tudjuk csinálni, hát ha minden igaz, kell 3, nem több. Mert a másik 2 emléket, azt csak át kell élni. Tudsz craft? Tudok? Persze, már tudok. Ott az a nagyon-nagyon jól a helyére beillesztett állomás. És szerintem van elegendő dolgom. De ugye ki tudja, hogy a raidbe szerzeket, tehát nem gyártanék most le simán. Rahedli növényem van, rahedli gombám van. Úgyhogy lesz Chernobylite, azzal nem kell aggódni. Ja, akkor nézzük meg, mit akar Tarakan. És akkor jelenleg Olivier szeret minket. Saskó is szeret minket. Mihály nem szeret minket, mert a naros dolgot nem töröltük le. Viszont akkor Olivier. Tehát ez mindenképpen egy ütközés. De mindegy, jó a kapcsolat, az már tök jó. Szó szerint. És így akkor innen eltűnt Olga. Jó. Vagy még most az is eszembe jutott, hogy lehet, hogy ezzel fogok tudni váltogatni a csapattársaim, csapattagok között, hogy ki lesz, hogyha többen vannak, mint 5. Bár mondjuk... nem tudom, lehet, hogy csak 5 társ lehet, nem több. Ebből belegondolom most itt a képességtáblát nézve. Na mindegy. Olgát szerintem vissza akarjuk szerezni ebből kiindulva, úgyhogy essünk neki Tarakannak, aki Kopacsiban van. Olivier ott tök jól el van. Csaskó van el jól.
Mihály most nem túl ügyes. Vagy csak azért, mert nem szeret minket? Hát jó. Jaj, de várjál. Töltény, fegyver. Ja, ezt már este elrendeztük. Jó. Ki vagyunk osztva. Indulunk.